fölrólják például azt a számlámra egyesek, spirituális emberek, hogy én pénzügyi dolgokkal foglalkoztam, és hogy merek én spirituális dolgokkal foglalkozni idézőjelben, mikor én pénzügyi, és ezáltal én hát nem, tehát nem vagyok mester. Na most mondj bárki az elmúlt 10 évben az élettel kapcsolatos ezeken a területeken nem tudott olyan kérdést föltenni ahova ne kaptam volna mondjuk 3 percen belül választ. Kitől? Nem emberektől, hanem szellemlényektől, fentiektől, én ezt szoktam mondani. Na most, de abban lehetett pénzügyi dolog is, érted? Na most ezt akkor csinálja valaki utána. De a pénzügyi dologhoz kellett tapasztalat, érted? És én tudom, hogy vannak olyan spirituális emberek, akiknek nem tetszik az, hogy én olyan dolgokhoz is értek, amikhez nekik halvány fogalmuk nincs. Érted? Dunsztjuk nincs róla. Jó, tehát ezt csak azért mondom, mert sajnos ugye válaszoltam is ilyen embereknek, úgyhogy modorosan természetesen, hogy a szapuláshoz, mert ugye ők név szerint szapulnak engem, a szapuláshoz nem kell 3 számjegyű IQ. És azt is válaszoltam, hogy más leértékelése az elnyomás, és az elnyomás az ártó tett, és az ártó tettet mindenkire, az ártó tette mindenkire visszaszáll. Hoppá! Tehát a saját ártó tette mindenkire visszaszáll, nem feltétlenül olyan formában. Itt van a 10 életterület. Van választék, hogy melyik területen kell visszaszállnia, és nem ember fogja meghatározni, hogy melyik területen fog visszaszállni az ő ártó tettének a következménye, hatása. Majd szépen a fentiek kiválasztják, semmi gond nincs ezzel. És ugye abba is szapultak, hogy ugye hogy én azt mondom, hogy csak én vagyok az egyetlen olyan ember a bolygón, akinek a tanításai révén el lehet jutni az aranykorba. Hát ezt én nem tudom, hogy mondtam-e valaha, főleg így. Én azt mondtam, hogy keressetek olyan tanítót, aki az élet összes területére tud tanítást nyújtani. Én csak ezt mondtam, rajtam kívül. Hát ha valaki keres, akkor hát ha talál, semmi gond nincs ezzel, találjon. Tehát, és nem csak úgy tanítok, hogy tanultam, hanem úgy is tanítok, hogy tapasztaltam. Tehát ugye azt is írtam, hogy az, hogy ki jut be az aranykorba, mert ugye olyan volt, hogy valaki
kommunikált valakivel, és akkor az illető nagyon gyorsan, itt tanuló egyébként, nagyon gyorsan lezárta azzal, akit ugye szervezni szeretett volna, hogy tehát ő elutasította ugye az ő ilyen irányú közeledését, a szervezőnek a közeledését, és azt mondta, hogy ugye a szervezőnk, a tanuló, hogy nem jutsz be az aranykorba. És akkor hogy merünk mi ilyet kijelenteni, hogy ő nem jut be az aranykorba, meg hogy az emberek nem jutnak be az aranykorba. És akkor én válaszoltam, hogy az, hogy ki jut be az aranykorba, az tudás és cselekedet függő, és nem mi döntjük el, hanem a fentiek. Úgy írtam le, hogy nem mi halandók döntjük el, hanem a fentiek. Ami elég érdekes, mert mikor mondtam én azt, hogy mi döntjük el, hogy ki jut be az aranykorba, vagy ki nem? Hallottatok ilyet valaha? Tőlem? Tehát én azt látom, tehát amikor én beszélek emberekről, akkor én nem szoktam neveket mondani, az biztos tapasztaltok, nem? Mert nekem nincsenek útba más tanítók, vagy más spirituális emberek. Egyáltalán nincsenek útba. Tehát nekem az a jó, ha ők csinálják a dolgukat. Az a jó, ha minél jobban csinálják a dolgukat. Tehát semmi gondom nincs ezzel. Tehát az lenne jó, hogyha nem csak annyian haladnának ténylegesen az aranykor felé a bolygón, mint amennyien most haladnak, hanem sokkal többen. De azt tudom, és ez nem vitatkozás kérdése, hogy egyedül nem lehet bejutni az aranykorba. Érted? Hát az aranykor arról szólna, hogy az emberek szeretetben együttműködnek. A szeretetben együttműködés az nem azt jelenti, hogy mindenki külön. Világos ez? Hát ha mindenki külön, ami most van a világban, az nem az együttműködés felé irányítja az embereket. És mi az értelme az életünknek? Hát az, hogy egy magasabb létformába kerülhessünk. Ez az értelme az életünknek. De ahhoz, hogy magasabb létformába kerülhessünk, ahhoz nem a fogyasztás a cél. Oké? Hanem a fejlődés a cél. És a fejlődéshez nem elég a szellemi dolgok valamennyi szintű ismerete és működtetése. Nem elég, mert anyagi világban is élünk. Ami azt jelenti, hogy az anyaggal is kell tudnod bánni. Nem csak a szellemi dolgokkal. Hát megnézed, a legtöbb spirituális embernek, bocs, hogy ezt kell mondanom, kilóg a segge a gatyából, a szegénységtől. És állítom, hogy a spirituálisok többségének. Sajnos. Miért? Hát nagyon egyszerű. Megmutatom, jó? Itt van. Mert nem tud bánni másokkal, nem tud bánni a munkájával, nem tud bánni a pénzzel. Meg önmagával se. Csupán csak ennyivel. A spirituális tanításokban nincs benne, hogy hogyan bánj önmagaddal. A spirituális tanításokban nincs benne, hogy hogyan bánja másokkal.
A spirituális tanításokban nincs benne, hogy hogyan bánja munkáddal, egybe se. Meg az sincs, hogy hogyan bánja pénzzel. Ez mind nincs benne. Egy spirituális tanításban sem. Azért kíváncsi lennék csak úgy próbaképp, hogy a spirituális emberek hány százaléka van eladósodva valamilyen szinten. Csak úgy kíváncsi lennék. Mindegy, hogy mennyire van eladósodva, ha hitele van, hitelt vett föl, és még nem fizettek ki, akkor el van adósodva. Tehát ilyen szinten. Biztos, hogy nem jobb az átlag, mint a sima hagyományos embereknél, akik nem spirituálisak. Tuti. Tehát magyarul beleesnek ugyanabba a csapdába, mint az összes többi ember. Magyarul a társadalom olyan irányú törekvése, a fogyasztói társadalom olyan irányú törekvése, hogy vegyen erőn felül, őt ugyanúgy megfertőzte. Semmi gond azzal, ha valaki nem spirituális, és beleesik ebbe a csapdába. De egy spirituális ember hogy eshet bele? Csak úgy kérdezem. És akkor spirituálisnak vallja magát? Én is beleestem addig, míg nem voltam spirituális. Világos ez? Tehát a kettő összeférhetetlen. A spiritualitás és a hitel az összeférhetetlen. Hát gondold végig, a spirituális embernek az a lényege, hogy van hite. A hitel meg ott van, hogy elment a hite. Hit el. Ha nem fér össze a kettő, hát akkor milyen spirituális az, akinek nincs hite? Hát ha valakinek hite, akkor van hite, akkor nincs szüksége hitelre. Érthető ez? És ezzel nem bántani akarok bárkit, most ne értsétek félre, csak helyre akarom rakni a dolgokat benned. Persze én tudom, hogy mindig az fáj az embereknek, ami talál. Mindig. Az, ami nem talál, az így megy el a fülük mellett. De ami talál, na az aztán sérti őket. Hát én figyeltem azt a ugye szapulást, spirituális, de hát itt spirituális emberek szapultak, hozzátenném, tehát nem sima emberek, spirituálisak szapultak. Hát basszus kutya, mind talált, ott olvastam a hozzászólásaikban, hogy találtak a dolgok náluk, amit tőlem hallottak. Ha hallottak egyáltalán, mert volt, aki hallott. Hát ugye azt ne várja tőlem senki, hogy én úgy fogok előadásokat tartani, hogy figyelve arra, hogy nehogy valaki megsértődjön vagy megbántódjon, úgy nem lehet tanítani. Világos ez? Tehát bizony ez úgy működik, hogy a tanítások tele vannak sajnos olyan dolgokkal, ami talál. Tehát én több millió forintot fizettem ki a saját képzéseimre az életem során 91-től. Tudod, nálam is hány dolog talált, de én tudod mit csináltam, mikor talált valami? Nem ideges lettem, hanem ezt, ó Istenem, tényleg, ezt csináltam. Na ez a különbség. Tehát engem nem kihozott a sodromból, hanem megdöbbentett, érted? Hogy tényleg. És tudod mit csináltam utána azzal? Változtattam. Érted?
de ha téged kihoz a sodrodból, akkor te nem fogsz változtatni, az hód biztos. Hát ott van az a rengeteg spirituális, aki szapul, érted? Nem is változik semmi, egy millimétert se. Egyébként bármikor állnék bármilyen vita elé, simán. Van 8-asom. Ennyi. Harcoltam én már éppen eleget életemben, tudom mi az, hogy harc, semmi gond nincs ezzel, oké?